Nem, most nem akarom elősen nyomni, mert papnak akkor ezt csösem, mint a pap, meg azt 3 C-s melltartót kell volna. Pap 98 dupla végignyom. Papnak akkora mellbűn, hogy a kokárdát is arra szokta kitűzni. Géli, de a szakok veszed, hogyha végigszeded. Mi? Nem lehet csak egyről a kettőre idejebb hagyni. Hogy? Ami mi? De végig kell szedni, hogy kell teszed bármit. Azt tudom. Mindig előttem. Nem, akkor szétesel, mint a hal. Nem szétesel, de hülye. Hallod, nem igaz, nem szétesel. Azt hogyha úgy van, hogy mondtam már, én most 2 hónapig szedem. Előtte kell egyet, meg utána. 2 hónapig szedem. És utána, hogyha mondjuk abba hagyod a szedését, és gyúrsz, akkor nem fog összeesni. Hogyha nem gyúrsz, akkor egy 2-3 hónap alatt összeesik. Jó, de akkor az bevett 2 kövéskanálra, kétszer felemelte 40 kilót, azt abba hagyta. Ez azért lett ilyen tyúkcsöcse. Papnak ilyen tyúkmelle van. A Leventé milyen lesz? Hát a Leventének nem tyúkmelle van, mint neked. A fasznak. A kutyámnak van ilyen melle. Neked ilyen kacsacsöcsöd van ma, meg hápok, bassz meg. Hát mi lenne? Pipi. Önök zippeled vagy rarolod? Mi? Zip vagy rar lesz? Ez szerintem egy tömörített RAR file lesz. Hallod, nem mozog. Az már Mit hallottál? Nem fogja be. Nem lehet kiérdekelni? Jönnek beleél! Mi ez a TS Nike a lábadon? Jézus, milyen segged van? Kutyacsöcs. hallod, hogy Le se tudnád emelni neki. Hát nem, én a nagyon. De a haverem is. Kus van.